ez a rend eladta egy házát a Bálka közösségnek, Zsambonyi közösségének. A Püspöki Palota konferencia termében közös játékkal kezdődött a találkozó. Az egyes szerzetesi közösségek életéről, múltjáról és jelenéről kaptak kérdéseket a résztvevők. Nagyon jól éreztem magamat. Itt a másik szerzetesek tagok közé. És azért, mert máskor igen, hogy mindenki saját munkában megvan, saját foglalkozásban megvan. De a mai napon egy külön időt szántunk erre a napra, és így eljöttünk, aztán itt igaz, hogy egy óra, két óra együtt tudjunk tölteni, aztán itt megismerni egymást. A Szombathelyi Egyházmegyében jelenleg 7 szerzetes közösség működik, tagjai közül több mint 30-an vettek részt a hétvégi találkozón. Napjainkban is sokan kötelezik el magukat a szerzetesi életre. Igazából mi az Isten szolgálatára jöttünk össze ebbe a közösségbe, keressük a jó Istent, és aki megtalálta, az szól a többieknek, hogy hol található. A következő dimenziója pedig az, hogy a jó Isten azért az emberek szolgálatára küld bennünket, akár minket, most már egy olyan több mint 200 éve az ifjúság szolgálatára, előtte meg a lelkipásztorkodásra, tehát hogy az emberek között is legyen valamiféle szolgálatunk, hogy próbáljuk megmutatni Isten szeretetét feléjük és vonzani őket hozzá. Az ünneplés a Székesegyházban folytatódott a hívekkel közös gyertyaszenteléssel és szentmisével. A szertartáson a szerzetesek hálát adtak hivatásukért, egyben megerősítették Istennel való életközösségüket, elköteleződésüket.